Sziasztok, én Ábel vagyok, és itt vagyok egy újabb Minecraftos videóval, a Minecraft Survival második részével. Itt láthatjátok már, eljöttem a helyről, bocsánat, de közben csináltam egy részt, amiben eljöttem, csak na, azt nagyon elbénáztam. Yes, sensitivity nem működik. Feljebb állítom. Itt jobban mozgok. Bárány. Ennyi, ez az. Mi a lúszter? Szevasz. Elment a csirke. Megütött a hülye. Te nem büdös csirke. Meg akarom ölni előbb a zombi gyereket, mert hogyha az megölöm a csirkét, leugrik róla. Talán karddal egyszerűbb lenne, nem? Szevasz csirke. Írtam között a virág. Hülye virág. Azt hittem bárány. A disznój. Kicsit meg nehéz kezelni. Szia. De dögölj meg. Leesett. Nem. Csak majdnem. Kéne egy kis házat csinálnom, ide most tisztás felé. Jó, bárány, az kell az ágyhoz. Hogy beljön megyek szerintem az erdő felé. Oké, megvárom, amíg kibugol. Mármint ameddig nem akar vágos lenni. Abba adja a bágolást. Van még egyetlen, de egy csomó tehén volt itt, hova tűntek? De nevér. Foksi? Nem esünk bele. Tök jól néz ki ez a két szikla. Gondolkoztam, hogy csinálok rejtett házat, de úgy gondolom, hogy ez nem a legjobb ötlet. Na, arra elmehetünk. Ez tetszetős. Láttam disznót. Nem is egyet. Bárány! Leszágyom. Tegelj meg. Mondom, tegelj meg! Csirkét is meg akartam ölni. Nem baj. Elmegy. Is megölvek. Hova futsz, csirke? De... nehéz ezt eljelni. Ilyen csirke. Szevasz. Még bárány. És ott is egy bárány fönt. Nem akarok fönt lakni, mert mindig le kell jönni, aztán föl kell menni, és az olyan bonyolult. Szerintem valahol itt a tisztáson tök jól el leszek. Na, itt olyan szép a terep. Szerintem ide beköltözöm. És egyelőre még egy kis gagyipázat csinálok, aztán majd a komoly része. Szerintem beásom magam.
Na tehát itt vagyok, csak dolgom volt, és közben úgy látom be is esteledett, úgyhogy így beásom magam, mármint nem ásom be magam, hanem így csinálom a házat. Azon gondolkoztam, hogy ezt még nem akarom kiszedni. Majd innen kezdem. Legyen hely az ajtónak is. És szén van a házam alatt. Oksi, hát ez szuper. Mi azért még gondolom bánya is van. Azon gondolkozom, hogy itt szerencsétlenkedek, de nem lenne egyszerűbb csinálni egy ásót, aztán csá. Ezeket le kéne tennem. Így. Kiszedem még mondjuk 2, mármint hogy így. Így sorba behelyezem. Jó. Diorit. Szén. Teljesen jó. Mondjuk ide a chestet. Én szerintem csinálok egy... Igen, tudok vasfelszerelést, egy ágy tuti kell. Kell egy ilyen. Meg... Ahogy látom, nincs elég fám, úgyhogy kéne még botot csinálni. Kéne csinálni ezt, meg ezt. Okés. Ez mi? Jó, ezt tuti nem csinálunk. Karron gondolkoztam, szerintem nyúlapot fogok csinálni majd. Akkor sem fát akarok. Jó, majd eldöntöm még. Jó, egy vödör tuti kell, ha akarok csinálni, veteményes. Vassajtón is gondolkozom. Egyelőre nem. Egyelőre így teljesen elég, és most bepakolom, hogy nem kell. Szuper. Így. Ez nem kell. Ezt ki kell égetni. Nem. Jó, így sem. Tehát ezt ki kell égetnem, méghozzá szerintem egy darab fadeszka teljesen elég hozzá. Ez szó szerint elég. Jó. Ez se fog egyelőre kelleni, ezek sem. Jó, fákja az majd kell a világításhoz. Csinálok még fákját. Nem. Jó, szenet is beteszem. Ez se fog kelleni. Jó, ez pont hogy fog. Ez is. Na, így oké. Bár mondjuk, ha kiszedem a szenet, akkor ahhoz kell. Csak kell venni, de szerintem ennyi elég is lesz. Csak az, hogy rendezzem, azért csináltam ezt. Hogy van? Még... Tehát még akkor 2 kell. Így. És akkor szerintem itt is még haladok ezen kívül. Így 2, tehát erre 2. Így. Beljebb fordulok, és akkor darálok. Én majd tudni kell egy vascsákány, tehát majd azt is kell csinálni.
Meg nagyon kéne fát vágni. Azért szedem ki mindegyiket, mert szerintem zúzott körből fogom a padlót csinálni, hogy egy ideig szép legyen. Aztán majd persze csinálok normális házat, maximum ezt meghagyom pincének. Csinálok még normális lépcsőt is. De az azt hiszem ki kell égetnem a követ, hogy tudjak csinálni, nem? Mindjárt megnézem. Elég fura, hogy ki tudom égetni a követ, de ilyen a Minecraft. Kis kell világítanom majd a ház környékét, hogy ne nagyon merészkedjenek ide a szörnyek. És itt szerintem tartom. Ötször, nem tudom mennyi blokk a ház. Nem, hogy csak ennyi van. Ez fura. Nem baj. Van itt még. Én megmondom, mekkora hány blokknyi a területe. Mennyi? Ó, még egy szén. Kiugrott a földből. Azt hiszem 34. Na. Ó, tudok csinálni. Egy elég. Ez körülbelül annyi lesz, hogy... Jó, közben kezd kivilágosodni, úgyhogy... És nem jöttek ide a szörnyek. És mindjárt megöl egy. Gyönyörű lett. Hol a másik csápányom? Ja, itt. Szerintem ez 2 blokk is eltörik. Nem! Bírja. Nem tudom, megsétáltam. Gyűnösségesen elteszem, de... Meg ezt meg akartam jutni. És eltörik. Még mindig nem. Úgyhogy, oké. Esik az eső. Már. Úgy jutalmaztam, mikor esik az eső. Berakom cuccaimat. Esek el már. Na és szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot. És bocsánat, hogy nem láttátok, ahogy túléltem az éjszakát. De nem baj. Tehát ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Na, úgy, mint James. Én Ábel voltam. Sziasztok!